Sziasztok! Hát korábban több videómban láthattátok már, hogy én milyen kézzel, tollal vagy ceruzával firkált rajzok alapján szoktam készíteni a hegesztett dolgaimat. Hát ez a mostani, ez nem ilyen lesz, egy ilyen paksamét a professzionális tervrajz van hozzá, meg itt van mögöttem a vasanyag 80x80, a zárt szelvény. Hát itt van a tervező és egyben a megrendelő, aki az öcsém, úgyhogy megkérdezzük, hogy mi is lesz ez, és miért ilyen, amilyen. Ez egy olyan állvány, amihez majd egy zipline-t, tehát egy kötélpályát fogunk rögzíteni, ez a kisfiam szülinapjára készül, és ugye ennek a feladata, hogy felvegye a zipline, tehát magának a drótkötélnek az egész feszítő erejét, ami hát nem olyan kevés, tekintve, hogy ez egy 48 méter hosszú zipline, aminek ráadásul elég rendes belógása is lehet, és igaz nem nehéz a gyerek, de akkor is ez egy nagyon nagy erő, az én számításaim szerint kb. 500 kg. És ezt az 500 kg vízszintes erőt fel kell tudni venni, és ezért készült ez az állvány az egyik oldalon, a másik oldalon meg egy faszerkezethez fogom kötni. Na most ez egy zárt szelvény állvány, még egyszer, tehát azért ilyen erős, azért ilyen szelvényekből készült, mert ez ki van számolva, és egy szétbontható rudakra szedhető. Ennek az az oka, hogy én ezt... Várjál, és azért van kiszámolva, mert egy mérnökkel van dolgunk, azt láthattátok, hogy én milyen rajzokat szoktam készíteni. Igen. Szóval hol tartottam? Hogy rudra lehet szedni. Miért lehet rudra szedni? Hát azért lehet rudra szedni, mert én ezt nem feltétlen akarom mindig ott az udvar végében tárolni, van, hogy ezt onnan el szeretném venni, és mikor elveszem, akkor utána én ott fúvet akarok nyírni. Tehát ezért viszonylag bonyolítottam egy kört a csomópontokon, mindenhol csavarozott kapcsolat készül, és ráadásul olyan csavarozott kapcsolat, például a talpaknál, ami megengedi azt, hogy amikor ezt onnan elbontom, akkor a fűnyírót áttoljam rajta, tehát ez egy viszonylag egyedi kialakítású szerkezet. És így lehet egy sokkal jobb dolgot, sokkal több munkával előállítani. Hát igen, az biztos, hogy egy fix hegesztett szerkezet jóval kevesebb munka. Szerintem olyan megdupláztuk a munkamennyiséget. Hát szerintem megötszöröztük. Vagy megötszöröztük, és akkor ehhez ugye elkészültek a megfelelő gyártmánytervi lapok, egy ekkora szerkezethez, ahhoz amúgy körülbelül olyan 13-14 darab tervlap készült, minden egyes elemnek és minden egyes gyártmánynak a részletes terve, furatokkal, mindennel együtt. És a terv az, hogy ugye ezt a Krisz legyártja, összeszereljük, betonalapokat fogok készíteni, azon ez elhelyezésre kerül, és kifeszítjük hozzá a zipline-t, és a kisfiam nagyon örülni fog, és egy hónap múlva kipróbálhatja. De ez már egy következő videó része lesz, ugyanis ebben a videóban ezt a szerkezetet fogom elkészíteni, és majd később lesz egy következő videó, amikor meg ennek az egésznek az összeszerelése megtörténik, meg akkor meg fogom nektek mutatni majd a Vevortól érkezett zipline-t is, hogy mi lesz erre rászerelve. Most ebben a videóban a rengeteg vágás, fúrás és hegesztés jön. Tartsatok velem ma is! A zárszelvény elemek végeinek lezárásához, az elemek egymáshoz rögzítéséhez és a majdani beton alaphoz rögzítéshez kialakítandó részeket a tervek szerint 80x8-as laposvasból készítettem el. Többre kellett 22 mm-es furatokat készíteni, amihez a Vevor mágnestalpas fúrógépemet használtam. Erről van külön bemutató videó, amit a jobb felső sarokban megjelenő linkre kattintva is meg tudsz nézni. A furatok elkészítése után szalagfűrésszel vágtam le megfelelő darabokra a laposvasat, mert így halkabb, és a por sem keletkezik a vágás során. Erről a gépről is van külön videóm.
Maga a vászszerkezet 80x80-as zárt szelvényből lesz, mivel ez 45 fokban már nem fér bele a szalagfűrészembe, ezt gyors darabolóval vágtam le. Viszont mivel a korong már kopott volt, nem érte át az anyagot, így le kellett cserélnem egy újra. Mindig tartok itthon mindenféle vágó és csiszoló korongból tartalékot, pont az ilyen esetek miatt. A tartós nagy meleg miatt a műhelyem előtt is kiszáradt a fű, hogy a szerte repülő szikrák miatt ne gyulladjon ki a környék, a gyors daraboló alatt egy tűzálló hegesztő takarót terítettem le. A zergszelvény elemek egymáshoz is csavarozott kötéssel kapcsolódnak majd, ehhez a megfelelő méretre levágott lapos vas darabokra 13 mm-es furatokat kellett készíteni a tervrajzon megadott helyekre. Ehhez az oszlopos fúrógépemet használtam, először egy 7 mm-es fúróval előfúrtam, ezután jöhetett a 13 mm-es. Ahogy a mágnes talpas gépnél, úgy ennél is fontos a fúróolaj használata, hogy ne melegedjen túl a szerszám éle. És emiatt fontos az is, hogy mindig a fúrandó anyagnak és a furat átmérőnek megfelelő fordulatszámot válasszunk. Minél nagyobb az átmérő, annál kisebb fordulatszám az ideális. Én itt körülbelül 600-as fordulatszámot állítottam be. A rögzítési pontokon a zárt szelvény elemeket is át kellett fúrni. Először ehhez is az oszlopos gépet akartam használni, de mivel az csak maximum 60 mm mélységben tud dolgozni, nem tudtam vele egy menetben a zárt szelvény mindkét oldalát keresztül fúrni. Ezért mindkét oldalon mérni és jelölni kellett a furatok helyét, és akkor meg már egyszerűbb volt kézi fúrógéppel megcsinálni a furatokat. Minden fúrás előtt érdemes egy pontozóval a furat középpontjának a helyét beütni az anyagba, mert így a fúró hegye pontosan ott fogja megkezdeni az anyagot. Beütés nélkül viszont a fúrás legelején el tudna mozdulni. A függőleges tartóoszlopok alsó rögzítési pontjának kialakításához a zárt szelvény egyik oldalán ki kellett vágni egy 80x80 mm-es részt. Ezt sarokcsiszolóval oldottam meg. A vágási élek sorjázására kézi reszelőt használtam, majd jöhetett a hegesztés előtti takarítás a műhelyben. A fémpor és forgács a gépeknek sem tesz jót, és azt is megakadályozná, hogy rendesen felfeküdjön az anyag a hegesztőasztalra. A függőleges oszlopok alsó felén a lezáró lemez a zárt szelvény belsejébe kerül.
A 73x73 mm-esre vágott darab sarkait le kellett köszörülni, hogy a zárt szelvény belül is íves sarkaihoz illeszkedjen. A 45 fokos tartóelemek egyik végére került egy 13 mm-es furatokkal ellátott lapos vas darab. A hegesztés előtt minden anyagot féktisztító sprével lemostam, eltávolítva a fúróolajat és a gyártás során rákerült szennyeződéseket. A hegesztéshez a nemrég egy külön videóban is bemutatott Arc Captain MiG 200 gépet használtam, szinergikus beállítással, 125 A hegesztőárammal, 0,8 mm-es tömörhuzallal és korgonvédőgázzal. Természetesen, ha ilyen géped nincs, ezt a munkát is meg lehet csinálni bevont rutilos elektródával is. Úgy körülbelül 90 A hegesztőáramot ajánlok a 2,5 mm-es elektródához. A 45 fokos elemek másik végébe egyrészt került egy lezáró lemez, szintén leköszörült sarkokkal, hogy beférjen a zárt szelvénybe, másrészt ide került felhegesztésre az egyik 22 mm-es furattal ellátott lemezdarab. Ezen keresztül lesz majd lecsavarozva a beton alaphoz a szerkezet. A darabokat mindig érdemes először néhány pöttyel megrögzíteni, és utána az egymással szemközti varratokat elkészítve végighegeszteni. Ezután jött a két oszlop közötti vízszintes összekötő elem, aminek a két végét egy-egy furatokkal ellátott lapos vas darabbal kellett lezárni. És végül következtek a függőleges oszlopok, az alsó végük egy belülre hegesztett lemezzel lezárásra került. Majd ez alá jött még a lerögzítést szolgáló 22 mm-es furattal ellátott lemezdarab. A munka legvégén pedig a külső varratokat síkba leköszörültem, hogy szebb legyen a végeredmény. Na hát részemről kész. Azért ez egy kemény menet volt, összesen körülbelül 8 órát töltöttem a műhelyben, ebből tegnap körülbelül 3-at, amikor a nagy részét levagdostam, akkor mondjuk 37 fok volt, ma csak 35, de ma meg hosszú ruhába kellett lenni szinte végig a hegesztés miatt, szóval na, azért ez kemény volt, de kész a részemről. Most az öcsém elviszi, lefesti, és akkor valamikor majd összeállítjuk, és akkor lesz majd ennek a videónak egy második része, amikor ezt a szerkezetet egyben, és ráadásul használat közben is láthatjátok majd, de egyébként, ahogy az elején is mutattam, ez egy ilyen jellegű állvány lesz, ahogy az öcsém mondta, egy ilyen kis drótkötélpályát, 48 méter hosszú drótkötélpályát fog tartani, amin náluk a gyerekek fognak majd
csúszkálni ide-oda. Úgyhogy tartsatok majd velem a videó második részében is, amikor ezt megmutatjuk. Remélem, hogy a mostani részben meg tudtam hasznos információkkal szolgálni. Az Ark Captain MiG 200 jól dolgozott, erről már láthattatok is egy bemutató videót, ha még nem láttátok, akkor itt meg tudjátok nézni. Igazából árérték arányban egy egészen jó kis gépről van szó. Szóval remélem, hogy tetszett, ha igen, szokás szerint kérek egy lájkot, iratkozz fel, ha még nem vagy, és találkozunk legközelebb. Sziasztok!